Sziasztok! Megnézzük a lelkitársak, hogy vannak. Őket vesszük górcső alá, hogy mi van jelenleg, mi van velük. Most akkor lássuk, hogy mi van ezekkel a lelkitársakkal. Nálam az én értelmezésem szerint lelkitárs lehet bárki. Férfi, nő, férfi együtt, oda-vissza, gyerek, szülő, munkatárs, rokon. A lényeg az, hogy ők azért jönnek, hogy segítsenek valamit meglátni, segítsenek valamit megtapasztalni, és általában nem olyan nagyon nehéz módon, bár előfordul olyan is, hogy ha már egy leckével nagyon el vagyunk maradva, akkor bizony van olyan lelkitársunk, aki bevállalja azt, hogy bennünket emberi lényünkben bántani fog, vagy verbálisan, vagy testileg is. Ők is ezért vannak, de hogy mi tanuljunk, bármilyen hihetetlen is. De akkor megnézzük, hogy mit lehet tudni ezekről. Én remélem, hogy náluk ez most nem jön szóba. Talán sokkal kellemesebb dolgokról kapunk információt, úgyhogy lássuk is, hogy hogyan lesznek ennek a lelkitárs párnak a jelenlegi kapcsolata. Mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, azokról, akiknek az energiája most itt van. Mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról? Úgy tűnik, ez a kapcsolat a múltban egyszer már létezett, aztán eltávolodás történt, és most újjá éled ez a kapcsolat, mert elég erősnek tűnik nekem itt a testi vágy, elég ösztönzőnek, inkább így mondom. Ösztönző abból a szempontból, hogy újra felvegyék egymással a kommunikációt, vagy a múltban olyan jellegű, hát most az jön, hogy sértések hangzottak el egymással szemben, aminek azóta kiderült, hogy nem volt alapja, és emiatt időszerű az újrakezdés, vagy az új szemszögből való megközelítése a kapcsolatnak, és akkor lássuk, hogy mit jelent itt a gyermek. Mit jelent a gyermek? Egyes esetekben hatalmas átalakulások zajlottak az elmúlt időszakban, méghozzá egy találkozással összefüggésben, illetve az eltávolodásnak köszönhetően a találkozás hiányának összefüggésében, vagy eredményeképpen, és ezek a nagy mélyreható átalakulások, ami akár lélekszintű is lehetett, ezek elég hirtelen törhettek rá egyik vagy mindkét félre, és ami arra ösztönzi őket, hogy ez a kapcsolat most új lendületet vegyen, a kettejük kapcsolata. És akkor most itt az ajándékra kérnék szépen. Ajándékra kérnék. Lehetséges, hogy a múltban olyan reményeket tápláltak egymás iránt, vagy legalább az egyik fél, hogy majd ebből egy közös párkapcsolat lesz, de minthogyha a férfit jelölő személy, és most teljesen mindegy, mint mondom, helyettesítsétek be, hogy a férfit jelölő személy, minthogyha ezen
túl sokat meditált volna, vagy lamentált volna, vagy túl sokat gondolkodott, és talán ő az, aki hátrébb lépett, aki távolságot kezdeményezett, és tehát miatta jött létre a kettőtök, vagy kettejük között a távolság, és a szerencsétlenségre is kérnék szépen, hogy erről mit tudhatunk meg. Hát akadályok voltak a múltban, mindenképpen, és lehet, hogy még mind a mai napig megvannak ezek a nagyon nagy és nagyon nehéz akadályok, amelyek az érzelmeknek a szabad megnyilvánulását gátolták, és olyan, mintha a sorsnak a keze azért ebbe benne lenne, lehetséges, hogy ezek az akadályok, ezek sorszerűek, mert hogy miközben itten az újrakezdéshez szükséges nagy átalakulások történtek, aközben nekik meg kellett volna tanulni valamit. Nekem az özvegy férfinak alapja az mindig a remetével szinonim, vagy azzal egyforma, mert hogy az azt is jelenti nálam, hogy ilyen nagy, mély belső elgondolkodás, magára tekintést is jelent egyúttal, úgyhogy ilyen dolgok lehettek a háttérben, de még erre a levélre is kérnék szépen, mert érdekelne, hogy mi ez az ígéret, vagy mi az, ami még ott arról tudhatunk. Hát itt megint az égieknek a beavatkozását érzékelem inkább, hogy lehetségesnek tartom, hogy túlságosan felszínes volt ez a korábbi szakaszban a kettőtök, vagy kettejük kapcsolata, és ez egy olyan helyzetet teremtett, ami nem ösztönözte a feleket arra, hogy ebbe a mély magába tekintésbe menjenek, és hogy végül is ezek a nagy átalakulások megszülessenek, úgyhogy inkább azt gondolom, hogy ennek a kiprovokálására történtek olyan események a múltban, a sors, az égiek, vagy a univerzum részéről, hogy, mint mondom, kiprovokálja ezt a nagy átalakuláshoz szükséges dolgokat, ami ellen hát nekünk nincsen nagy ráhatásunk, időnként nem is vesszük észre, csak éljük meg a rosszabbnál rosszabb pillanatokat, és csak fogjuk a fejünket, hogy ez hogyan történhet már meg megint, és akkor, ha pár év múlva mondjuk, amikor már úgy kezd összeállni a fejükben a kép, és megtörtént a változás, na akkor leeshet, hogy hát tulajdonképpen ott akármit csináltunk volna, semmi se lett volna jó. Na de, megnézzük azt, hogy ez a két személy hogy gondol egymásra, milyen gondolataik vannak egyik a másikkal szemben, vagy kapcsolatban. Először a férfival jelölt személynek a gondolataira vagyok kíváncsi, kettőt kérnék arra, hogy hogyan gondol ő a női lappal jelölt lelkitársára, hogyan gondol ő rá. És a nő hogyan gondol a férfire. Hát a férfinál az jött ki, hogy ő a másik személyre úgy gondol, hogy A verzió, hogy vagy a férfi szeretné azt, hogy ők házasságot kössenek egymással, és törvényes kapcsolatot létesítsenek, a B verzió pedig az, hogy úgy gondol a nőre, hogy a nő szeretné, hogy ők törvényes kapcsolatot létesítsenek.
Itt bármelyik variáció lehetséges. Egyenlőre nem tudom megmondani, hogy a kettő közül, tehát kettejük közül ki gondolkodik ilyenbe, de akkor most a házasságra kérnék szépen még plusz információt, hát ha ebből kiderül, hogy melyik őjük gondolja ezt. Így. És a lelkészre is kérek. Továbbra sincs válasz arra, hogy melyikőjük gondolja, bármelyikük gondolhatja ezt, és mindkettejük is gondolhatja ezt tulajdonképpen. De az is látszik, hogy itt van bennük ez a nagyon, nagyon nagy hűség, nagyon nagy kitartás egymás iránt, még akkor is, hogyha ezt a nagyon komoly elköteleződést, hogy törvényesített kapcsolatra lépjenek, ezt időnként elbagatelizálják, és azt mondják, hogy oké, az csak ilyen testi együttlét, meg ilyen testi együtt jól el vagyunk dolog. Valójában szerintem mind a ketten nagyon-nagyon is komolyan és mélyen gondolják azt, hogy ez egy felvállalt törvényes kapcsolat legyen. És a nő részéről pedig azt látjuk, hogy őnála is valami hasonló mutatkozik. Tehát, hogy a férfival kapcsolatban arra a következtetésre jut újra és újra, hogy nagyon értékes számára ez a férfi, nagyon reménykedik, hogy ez az érték, amit a férfi képvisel, az hosszú távon az életében marad. És akkor még kérnék szépen itt az ajándékra. És a reményre kérnék még. Itt olyan, mintha a női fél részéről elbizonytalanodást érzékelnék, vagy pedig az elvállás, ami kettejük között létrejött, az a vállás, az egy szakadékot képezett volna benne. Tehát azt ő túlságosan nehéznek élte meg. De ő úgy éli meg, hogy ez az eskünek, mármint itt ennek a mély elköteleződésnek itt nagyon sok akadálya van, és ezek az akadályok sorsszerűek. Tehát nem lehet csak úgy könnyedén legyőzni, lehetséges, hogy ilyen karmikus akadályok vannak, vagy például ilyen karmikus akadályokra gondolok, hogy mondjuk a másik fél kapcsolatban van, ahol egy karmikus feladatot kellene neki megoldani, de ahhoz előbb fel kellene ismerni, ahhoz előbb már át kell magát alakítani, és azután meg kellene tennie a szükséges lépéseket, és ami után azt megtette, akkor utána tudna mondjuk ebbe a kapcsolatba teljes messzélességgel beleállni. Na, tehát ugye azért ilyen típusú sorszerű nehézségeket él, vagy gondol a női fél a kettejük kapcsolatában, ami nem lehetetlen, hogy van, tehát a nézők között szerintem biztosan van olyan, akinél ez a helyzet. Nos, de akkor megnézzük, hogy ők érzelmileg hogyan éreznek egymás iránt, mit éreznek egymás iránt itt a felek. Tehát azt szeretném kérdezni, hogy a férfivel jelölt személy hogyan érez a női fél iránt, mit érez iránta, milyen érzései vannak iránta.
és a nőnek milyen érzései vannak a férfi iránt. A férfinál úgy látom, vagy a férfival jelölt személynél úgy látom, hogy újra és újra a semmiből előtörnek azok a vágyak, ami benne ezzel a másik személlyel kapcsolatban van. Ott lappang benne, és akkor egyszer csak mint a láva kitör a vulkán kürtőjén, tehát hogy így kirobban belőle ez a hirtelen vágyakozó érzés, és akkor megnézzük, hogy a szerencsétlenségre milyen plusz információ tud jönni. És a váratlan örömre is kérnék szépen. Bizony arról azért nagyon sokat gondolkodik, reménykedik, legalábbis a férfi az érzései ezt mutatják. Sokat reménykedik, sokat gondolkodik, sok belső monológia lehet, és nagyon bizonytalan, hogy egy új kezdet az meghozza számára azt, amire ő vágyik, és hogy ez az új kezdet ennek mennyi realitása van. A női fél részéről úgy látom, hogy az érzésekben ott van a családból hozott hiedelemrendszer, mint akadály. Tehát, hogy ő mit tud elképzelni, és mi az, ami elképzelhetetlen az ő számára. Ez bőven a hiedelemrendszerek kategóriába tartozik. Például, hogy elképzelhetetlennek tartja, hogy a férfi van jelölt személy, az képes mély érzésekre és mély gondolatokra és ezeknek a feltárására. És ha erre nem képes, akkor nem is érti meg azt, hogy ő mit akar. Valójában ez így nem teljesen helytálló, mert az én tapasztalatom szerint igenis vannak olyan férfiak, akik képesek rá, és akarják is mélyen átgondolni, mélységeiben vizsgálni az élet dolgait, az életük dolgait, meg hogy miért történnek így, legfeljebb nem beszélnek róla, vagy, amit még nagyon gyakran tapasztalok, hogy hiába beszélnek róla, a társuk nem figyel oda értő figyelemmel, és lehet, hogy itt elbeszélnek egymás mellett. Tehát lehet ez egy ilyenfajta hiedelemrendszer, vagy például egy ilyen családi minta, hogy nem volt szokás otthon beszélgetni, akár lehet mindkettőjüknél, hogy nem volt szokás otthon beszélgetni érzésekről, dolgokról, mert erről nem beszélünk, miért nem beszélünk itthon. Tehát, hogy ilyen mondások lehettek kicsikorban, kisgyermekkorban, és akkor leszoktatják a gyermeket arról, hogy elmondja az érzéseit, és akkor felnőtt korban se a nő, se a férfi nem tanul meg az érzéseiről beszélni, és azt tapasztalom, hogy nagyon kevés kapcsolatban van az, hogy képesek megnyílni a másiknak. Persze nem mindenkinek kell megnyílni, és persze vannak olyan születési tényezők is, ami nehezíti ezeket a dolgokat, de ahol nem, ott pedig a családi minta lehet ilyen nehezítő tényező is. Itt határozottan azt éreztem, amikor kiraktam ezt a 2 lapot, hogy itt bizony a hozott hitrendszerek, vagy ilyen belső gyermeksérülések azok a legnagyobb akadályozó tényező az érzelem megnyilvánulásukban. És akkor a házra kérnék szépen.
és az ellenség, arra is kérek. Itt a kevés pénz és a nagy pénzre azért kértem rá egy harmadikat, hogy talán megtudjam, hogy most itt az anyagiakról van szó, vagy valami másról, de így az állandóság lapjával azt mondja nekem, ezek a lapok, hogy itt tulajdonképpen nem ütik egymást ki, mert ugye a kevés pénz meg a sok pénz, ha ezt így nézem, azt akár ki is üthetnék egymást, hogy akkor nem számít ez a dolog, de valójában a kevés pénz azt is jelenti, hogy ilyen általános ürességet élünk meg, és a pénz az pedig mindenképpen az anyagiakra, az értékre akar rávilágítani, és akkor ez így összhangban van azzal, hogy amit az előbb mondtam, hogy amit a szülői házból hozunk dolgokat, azok közül kiderül, hogy melyik az a valódi érték, és kiderülhet, hogy melyik, ami csak üres beszéd, vagy amelyiknek a mai korban már nincs alapja, vagy jó lenne, ha kiderülne. Mert itt azt mutatja, hogy bizony ezek az akadályok és nehézségek azért a hűség, a kitartásnál nagy hiányt tudnak okozni, és nagy eltávolodást tudnak okozni, ezért lenne célszerű ezt bolygatni, tehát, hogy ezzel így valahogy foglalkozni, és az érzéseket így kicsit szétszedni és megvizsgálni mélyebben. Jó, akkor lássuk azt, hogy mi várható ebben a lelkitársi kapcsolatban a következő időszakban, mi várható a lelkitársi kapcsolatban következő időszakban, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg erről, hogyan alakul a kapcsolatuk. Úgy tűnik, hogy találkozás azért lehet. Inkább így mondom, mert hogy ott van a hamisság lapja. Tehát ez lehet egy olyan találkozás, ami nem lesz teljesen őszinte, de lehet olyan találkozás is, amely nem hoz nagy, gyökeres változást a korábbiakhoz képest. Tehát, hogy minden olyan lesz, mint eddig volt, nem mutatkozik meg az, amit az előbb a kártyákban láttunk, hogy ők mit gondolnak és min mennek keresztül, hogy ez nem fog majd kiderülni a következő találkozásnál, hanem egyszerűen csak minden olyan lesz, mint volt. Viszont az is látszik, hogy azért itt a háttérben az égi energiáknak köszönhetően mégiscsak történnek lelki átalakulások, vagy mégiscsak lehetnek olyan személyek itt a nézők között most, akik azt gondolják, hogy bizony ezzel foglalkoznom kellene. Tehát határozottan ebből azt érzem, hogy lesznek olyan személyek, akik ilyen belső késztetést éreznek arra, hogy mi lenne, ha megnézném, mi lenne, ha megkérdezném, mi lenne, vagy mi van akkor, ha nekem szól ez a mondat például. Szóval, hogy ilyen módon tudnak beavatkozni az égiek az életünkbe, energiák, vagy sugallatok, a felsőbb énnek a közreműködésével. Na de megnézzük, hogy lesz-e itt közöttük kapcsolat, tehát a látogatásra kérnék szépen kiegészítő információt, hogy tényleges találkozásra sor kerül-e közöttük.
Hát azt látom, hogy gondolatban nagyon erőteljes a vágy, nagyon-nagyon ott van, nagyon sokat gondol rá, és azon is gondolkodik egyik vagy másik, de férfinak inkább neki adnék itt nagyobb esélyt itt, akinek ezen jár az agya, hogy hogyan lehetséges, hogy ez az elképesztő vágy a másik iránt, illetve a másik után. Ez biztos, hogy nagyon erőteljesen ott lesz benne a következő 1-2 hétben. A halálra is kérnék szépen még, hogy történik-e valami nagy változás, vajon? Lehetséges, hogy a vállással kapcsolatosan egy korábbi vállással, elválással, vagy megszűnt kapcsolattal összefüggésben valamilyen más szemszögből fogják látni a dolgokat. Ennek is megvan az esélye, hogy ez a következő időszakban bekövetkezik, és akkor a lelkészre nézzünk még. Igen, itt ez a 2 lap most azt mutatja, hogy az ilyen beteges kitartás, amellett a elgondolás mellett, ami éppen van. És akkor, amit itt mondtam az előbb, hogy azért az energiák ösztönözni fognak arra, hogy és nagyon sok ember érezheti azt, hogy mi van, ha mégis nekem ezzel kéne foglalkozni, mi van, hogyha nekem is van valami szerepem abban, hogy így alakul a kapcsolatom, mi van akkor, hogyha mondjuk mégiscsak van valami, amit én mondjuk elutasítok, vagy nem engedem közel, vagy nálam vannak ezek a elköteleződési problémák, mert bizony ez a betegség és a hűség lapja együtt, ezt is jelentheti, hogy elköteleződési problémával küzd valamelyik a személy, és ami egy ilyen hozott családi karma, anyai ágon öröklődő karmával lehet összefüggésben, és ezen bizony lehet segíteni, akár energiagyógyítással, de például így feltárással, és de aki nem ilyet akar, akkor annak lehet egész egyszerűen más módon is segíteni. Úgyhogy én azt látom ebből továbbra is, hogy ez egy nagyon, nagyon erőteljes, és azért is mondom, mert előre nézve a következő, tehát a hónap hátralévő részét, meg a következő hónapnak az energia mintáit, azt láttam, hogy nagyon erőteljes energiák lesznek, amelyek akár gyökeres változásokat is hozhatnak egyes emberek életébe, de aki ellenkezik, annak pedig nagyon nagy fájdalmakat. És nem tudjuk, hogy miért vagyunk újra és újra, vagy miért történt sorozatban rossz dolog velünk, azért, mert valahol kötjük az ebet a karóhoz, és nem akarunk tudomást venni róla. Ezt látom itt ebben a előretekintő energiamintázatokban, és ennek a hatása az itt megmutatkozik ebben a kapcsolatban is, hogy bizony nekik, vagy hát ők is ezzel fognak foglalkozni ennek hatására. De hogy ki mennyire fog foglalkozni, az nagyon sok mindentől függ, a saját életfeladatuktól, a saját legyőzendő korlátokról, a saját hozott családi mintákról, belső gyermeksérülésekről, és ezt mind egyénileg meg tudjuk nézni, hogyha ti úgy gondoljátok, hogy ezzel foglalkoznátok. Sőt, az energia oldásokat is
ezeket a hozott karmikus oldásokat is el tudjuk végezni, de a másik dolgokat is, vagy másfajta megközelítésből is a kurzusokon, ami nálam elérhető. A leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, ahol kereshettek engem, és akkor ott tudunk akár arról is beszélni, vagy mondom az egyéni kirakásról is, és azt szeretném kérni, hogy írjátok meg kérlek a kommentben, hogy ti például egy ilyen kirakás követően, amiket kérdéseket felteszek, azt hogyan szoktátok magatokban feldolgozni? Vagy foglalkoztok-e ezzel továbbra is, vagy kiírjátok-e magatoknak? Ugyanis mindig, amikor elmondok egy idézőjelben tanmesét, vagy egy ilyen kérdéssort elmondok, az azért mondom el, mert ez kvázi egy ingyenes kurzus tulajdonképpen arra, hogy önismeretre. Tehát, hogy ezek, amiket így elmondok, az mind azért mondom, hogy ingyen mondom azt, amit így apránként részletekben, azt, amit egyébként meg a kurzusokon gyakorlunk, és akkor ezt mindenki magában át tudja gondolni, és tud előre haladni. Van, akinek elegendő, vagy van, akinek ez ösztönzést jelent arra, hogy akkor lépjünk előre. Van, aki meg nem foglalkozik, és mint az előbb is mondtam, annak nagyon hógolyóként egyre növekvő hatása lesz, és majd egyszer csak már elindul visszafele, mert olyan nagyra nő meg ez a hógolyó, mint amikor hóembert építünk, szóval akkor akár ránk is visszagurulhat ez az egész hótömeg, vagy ez az egész tömeg, amit nem voltunk hajlandóak feldolgozni. Na de, itt köszönöm, hogy itt voltatok, és hogy megnéztétek. Köszönöm, hogyha megírjátok, amit gondoltok, de a lájkot és a feliratkozásért is hálás vagyok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!